Sziasztok, nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket, én Kispalika vagyok. Szeretnék mindenkinek az otthonában egy fergeteges Kispalika élőzenekaros nagy koncertet csinálni. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Borús Szabina vagyok, és ezt a kis videót azért hoztuk számotokra létre, hogy mindenkihez eljusson a hír és az üzenet, hogy hamarosan egy nagyszabású élő koncertezésre szeretnénk benneteket invitálni. Hogy hol? Hát természetesen a közösségi média oldalakon, Facebookon. Nagyon-nagyon fontos, hogy csatlakozni tudtok az eseményhez, hogyha a Kispalikának a közösségi oldalára kerestek rá, és ő ott privátban felveszi veletek a kapcsolatot. Ne habozzatok, de nagyon fontos tudnivaló, szintén az is, hogy csak is a kifejezett zenelistából tudtok majd választani, és természetesen szeretnénk nektek névre szóló dalokkal is kedveskedni. Egyébként, hogyha véletlenül valakinek a neve nem hangzódna el, erre is kitaláltunk egy nagyon jó megoldást, ugyanis lesz ott egy mozgósár. Ne habozz, jelentkezz, és érezd magad egy nagyon nagyszabású rendezvényen, koncertezésen. Várok mindenkit nagyon sok szeretettel erre az élő zenekaros koncertre, hiszen tudjátok, akkor lesz jó, hogyha minél többen jelentkeztek, és én ennek szeretnék eleget tenni mindenkinek. Sziasztok!